A mai napig nekem ez egy picit furcsa, hogy valaki a 10-ről leugrik egy tévés dobozra, túlélés, ha nem rakod föl YouTube-ra, akkor egy senki vagy. Nem tudom, hogy Fater hogy tudta a szerelést, a menedzselést, az edzőt, és még velem kijönni motorozni is, tehát belerakni az időt és a pénzt. Sziasztok, itt vagyok egy újabb videóval, ami azt gondolom, hogy igazán érdekes lesz, hiszen arról fogunk beszélgetni, hogy hogyan lehet motorozásból megélni, vagy egyáltalán meg lehet-e. Úgyhogy ehhez Németh Kornél segítségét kérjük, és elmegyünk egy edzésre, és kifaggatjuk, hiszen ő volt talán a legnagyobb terepmotoros versenyző eddig Magyarországon, aki hatalmas eredményeket ért el, és profi versenyzőként tudott működni. Nekem is ez a célom, hogy idáig eljussak, viszont jelenleg még én sem vagyok az, aki csak a versenyzésből meg tud élni, úgyhogy megkérdezzük tőle, hogy mi kell ahhoz, hogy profi versenyzőjévé válhasson valaki, és hát megnézzük az edzését, hogy hogyan is edzenek ott a fiúk. Hozta a motort, az a szerencsét, Norbi. Kori, hány kört mentél? Még a Lommelbe az elején mentél ezen a pályán. Ezen itt? Aha. Nem kellett sok kör, nem? Az ezresen most itt lenne. Vagy hány edzésre jöttél ki? Azt se tudjuk megmondani. Heti 4-5 motoros edzés? Hát heti 5. Fater 72 óta megy itt, meg 87 óta. Akkor nem voltak benne nyomok. Az egész ilyen, mint csak fűves volt, és akkor ezt így ennyire ki lett járva. Évek során. Milyen nyelven kellett megtanulnod beszélni, hogy profi versenyző lehess? Ugye nyilván a németek meg az osztrákok voltak a legközelebb. Először a versenyzés miatt tanultam meg iskolába is tanultuk. Aztán meg az angolt, mikor kerültünk Amerikába, te is nem régen voltál, tehát ott vagy spanyol vagy angol, de általában az angol az jobban megy nekik. Voltam olaszba versenyezni, megtanultam olaszul kicsit. Kikerültem Izraelbe, megtanultam héberül egy picit. Matematikához hülye vagyok, de a nyelvekhez van érzékem. Szóval akkor, hogyha valaki profi szinten akar motorozni, nem elég, ha magyarul beszél, igaz? Sajnos, mivel hát nem ez a bázis a motocrossnak. És hát általában az angol nyelv egyébként, ami... Ahogy kommunikálnak a teleszkóposok, vagy a szerelők, vagy az angol
Kibögösödött a pálya, babám. Kibögösödött a pálya, babám. Az a jó, ha a buci itt van, akkor legtöbbször nem kell edzést tartanom, mert megtartja helyett az edzést. Tudnak a szemeim? Nem. Látszanak a szemeim. Jó, a szemüveget még egyszer így leveszed, mindenki tudja, hogy nem megyünk régóta. Amellett, hogy az edzéseken jó hangulat van, komoly munka folyik. Az edzések nem csak arra hasznosak, hogy valaki jó versenyző legyen, az élet más területein is jobban tud teljesíteni. Fejleszti többek közt a kitartását, koncentrációját. Sőt, Corinál sokszor van angolul is edzés, mivel rengeteget tud fejlődni a nyelvtudás is. Jó, ugye fáradtam. Hogy sikerült megszerezni mondjuk egy komolyabb szponzort, akár csapatot? És milyen érzés volt benned? Somogy Acél Kft. Talán volt az első szponzorom, Faternak jó haverja volt, bement, kezet fogtak, jó menő vállalkozó volt, és akkor Fater mondta, hogy szponzoráld a gyereket, és akkor kijött mondjuk egy valamennyi pénzzel. Ez így működött. Vagy mondjuk a Red Bull, mert a Red Bull is támogatott fel. A Red Bullhoz egy srác rakott be, aki már sajnos nem él, és az nagyon nagy sztori volt, mert berakott a Red Bullhoz, és minden évben húztam, hogy majd megköszönöm neki, de nem találkoztam vele, és nem volt vele személyes kontaktom. Csak a Rosenberger, egy barátomon keresztül, meg a lányítomon keresztül ők ismerték, és így ő általuk rakott be engem a Red Bullhoz, és személyesen nem ismertem, és nem tudtam neki megköszönni. Aztán sajnos Isten nyugosztalja, meghalt a srác, és valamilyen szinten a köszönet az én részemről elmaradt. Tehát ez mind ilyen véletlen, de ha belegondolsz, minden kapcsolatoknak Talán azt ki lehet jelenteni, hogy a legnagyobb, legtöbbször a kapcsolatok által tudsz szponzorokat szerezni. Persze. Milyen lemondásokkal járt, mennyire tudtál mondjuk közösségi életet élni, meg hogy igazából éjjel-nappal edzettél, gondolom, hogy az milyen volt, azt egy kicsit meséld el. Hát igazából nincs, tehát teljesen asszociált vagy, semmilyen közösségi élet nincs. A közösségi élet, amikor itt találkozol a kollégáiddal a pályán, hogy te is emlékszel rá. Tehát az edzések, tehát a mi szórakozásunk az edzés volt, amikor edzés végén elmentünk hátsó nagy asztalra és freestyle-ozhattunk, az volt a szórakozásunk. 8-kor ágy, később 18 fölött, legkésőbb 10-kor, és akkor ez amíg az ember abban nem hagyja. És milyen volt maga a kezdet, mikor kezdtél már majdnem profi lenni, de ott álltatok a szélén, hogy anyagilag mennyire volt nehéz ez,
hogy gondolom rengeteg lemondással járt. Nyilván mások azt látták, hogy minden nap motorozol, de emellett milyen volt amúgy, hogy tudtatok spórolni, vagy hogy milyen volt amúgy az anyagi helyzet? Nyilván minden nap motoroztatok, de hogy igazából gondolom nem volt azért az ennyire színes a dolog. Hát én úgy gondolom, hogy ezt már most mi nem tudnánk finanszírozni, amennyi pénzünk nekünk akkor volt. A mai napig nem tudom, hogy Fater hogy tudta a szerelést, a menedzselést, az edzőt, és még velem kijönni motorozni is, tehát belerakni az időt és a pénzt. Nyilvánvalóan ez egy olyan komponencia volt, hogy Buteron például tanár volt, és kapott, volt szolgálati lakás, aminek egy nagyon lecsökkentett összege volt. Az iskolából hoztuk a kaját, iskolai kaját ettünk. És akkor mivel foglalkozol most? Mi az, ami most foglalkoztat legjobban? Csinálom az edzéseket, Norbi, a gyerekeknek, kislányaimmal, fiammal, amennyit csak lehet időt eltölteni, és úgy igazából más terv nincsen. Nagyon fejlődnek a pilóták, akik nálunk vannak. Akkor talán mondhatjuk azt, hogy segítesz azoknak az álmát megvalósítani, akik egyszer profi motorosok szeretnének lenni, vagy éppen jó motorosok szeretnének lenni, ezt mondhatjuk. Van egy barátom, akik legtöbbször, aki azt szokta mondani, hogy én a fiamat nem azért küldöm hozzá, hogy világbajnok legyen, hanem hogy ember legyen belőle. Hát van egy srác, aki egy-másfél év után a körülöttem lévő emberek, akik ismerték másfél év és ismerik most, hogy mekkora pozitív változáson ment át. Volt Németben egy kis emberem, aki 6 évesen kaptam meg, mint edző. Az egyik barátomat, a Zsoltit meg tudjátok kérdezni, hogy azzal mit értem el 4 év után, mint ember. Tehát a hello és a köszönöm mellé még rengeteg dolog, mint ember, vagy emberi tényezők, vagy emberséget. Tehát gyakorlatilag nagyon sokan mondják, illetve nekem az első dolog az, hogy nem igazából pilótát, hanem embert faragjunk, egy rendes embert a gyerekből. Azzal meg, hogy ide jönnek motorozni, úgyis jó pilóták lesznek belőle. Köszönjük, Kori, hogy itt lehettünk, és sok sikert Eljöttél, Norbi. kívánok nektek. Most nem látszott semennyire, de de próbálkoztam. Király vagy. Köszi.